Durchgeknallte Strampler aus dem Diplom am langen Band bekommen. Das wurde auch wirklich. Mikor úgy az álljában is kérni. Még megyek lesz. Jó, ez a drága anyai. Jesse! Jó! Figyelj! Ó, de siker pont nevet. Nem, nem. Isten, itt már, hát milyen kutya vagy? Azt nézd, mekkora bele van. Hogy kell nekem a zserés? Ügyüljel, pedig van egy